Kedves nézőink, itt Cirmos Walter TV show-jának rendkívüli kiadása. Csak önöknek, csak most. Percekkel ezelőtt a magyar bűnüldözés történetében példátlan incidensről kaptunk hírt. Ismeretlenek behatoltak egy zöld övezeti házba, és túszokat ejtettek. A rendőrséggel kooperálni nem hajlandó bűnözők mindenre képesek. Még arra is, hogy mi van már megint. Ja, értem. Kedves nézőink, a terroristák egyike hajlandó megszólalni a műsorban, csak önöknek, csak mindegy, ezt tudják. Halló? Cirmos Walter vagyok. Mit kell rögni? Na, itt vagyok. Kérdezzé. Először is köszönöm, hogy elvállalta, hogy szerepel a műsorban. Kérdezzé, mert öcsém. Lazzá, jövök le az anyagról. Jó. Hát, el tudnám mondani, mit akarnak elérni ezzel az akcióval? Nagyon sok mindent, lényegében akármit, amit maguk fel tudnak ajánlani. Egy halom dolgot, chipset, kústartókat, képregényeket, ilyesmi. Még gondolkodunk. Mit szól ahhoz, hogy önöket a kormány, idézem a szóvívőt, ki fogja írtani, mint az állatokat? Hát, nehogy már. Azért az tökre nem lenne fair. A Bush elnök által hirdetett terrorellenes háborút önökre is kiterjesztik. Mi a kapcsolatuk az Al-Qaidával? Hát figyelj, nem nagyon ismerem őket. Ki az énekesük? Amint önök is hallhatták, kedves nézőink, ezek bomlott elméjű, gúnyos, szadista állatok, akiket szarrá kell ölni. Már úgy értem, hogy a sportrovatot azt átugorjuk. És következzék rögtön esti film, a címe Einstein meg a Shotgun. Jó szórakozás! Téptél nekem is sorszámot? Igen. Már előre utálom ezt a helyet. A gyógyszerszag miatt mi? Meg lehet szokni. Ne bámulj rám ilyen pofával. Kis vakond. Te félsz. Én? Hülye vagy? Ne félj. Téged is beengednek. Remélem ismer, ha nem. Ha nem, akkor én sem megyek. Köszi. De nem hiszem, hogy sok választásunk van. Einstein? Igen. Shotgun.
vagyok a Budaárba, te rohadék! Főnök, te vagy az? Hát mit keresel itt? Jöttem, hogy dumászunk. Érted? Azért nem kellett volna betörni az ajtót. Lenne egy kis meló. Pont neked való, érted? Igen. Egy öreg kezdtek, aki már nem mer kibenni az utcára. Mert azt hiszi, hogy aki futószalagon belezarra, már semmi szükség. Csak te pörgeteted ezt a projektot. Na, emeld a segged, azt menjünk. Nem kérsz egy kis törköt? Vagy... Bocseket? Kösz, töményre nem igazán gerjedek. Na, emelkedjél, vár a küldetés. És mi lenne az? Az unokaöcsémről van szó. Érted? Rázzam gatyába? Igen. Tanítsam meg kesztyűbe dudálni? Fingasd meg! Ez az, amit akarok. Érted? Ha valakit én megfingatok, az általában a végén bebrunyál, ezt ne felejtsd el. Nem számít. Majd gatyát cserél. Érted? Vedd fel. Az én nevem Shotgun. Hallottál már rólam? Kisessel vagy nagyessel? Csak úgy nyomod a poénokat, mi? Nem vagyok egy humoros alkat. Pofa súlyba, kisvakond. A nevem Nemecsek, de mindenki csak Einsteinnek hív. Ne kérdezz miért. Az én nevem nagyfarkú, kurva gyorsan ölő, töcskölő, megagyilkos. De mindenki csak Shotgunnak hív. Ne kérdezd, hogy miért. Gondolom az első nevedet nem tudják megjegyezni, mert túl hosszú. Én is inkább a másodikat Befejezted, használom. okoska? Mit? Úgy értem, hogy mire vagy kíváncsi konkrétan? Te most tanítani próbálsz itt engem? Ide figyelj, egyet szögezzünk le. Nem vagyok kíváncsi a makogásodra. Az, aki tanulhat, az csak te lehetsz. Értve? Értettem. Remélem is. Nem iszik alkoholt. Na, itt az első nagy probléma. Egyszer megevett egy konyakos meggyet. Okádott egész éjszaka, mint a murányi kutya, érted? Reformételeket eszik? Mi ez a fasság? Bazd meg, dobozból főz magának levest, meg ilyenek. Meg magukat zabál, érted? Főnök, most egy mókusról beszélünk, vagy az unokaöcsiről? 13 évesen egyetem. Nem kakával gurigázol, mi? És most hány éves vagy? 19. Aztán mit csináltál az elmúlt 6 év alatt? Hát, ösztöndíjas voltam a Mannheimi Egyetemen. 15 évesen felfedeztünk egy gént a professzorommal, ami forradalmasította a vörösfejű cinóberfecskék repülési útvonalának megértését. Aha. Szereted a madarakat, mi? Én is. Liba az kifejezetten királysütve. És mi van ezzel az ideg összeroppanással? Ja, kórházba kerültem. Aztán ott tökéletesítettem az új generációs röntgengépet. Hát nem nagyon szeretsz a seggeden megülni, mi? Szeretem aktív állapotba tartani az agysejtjeimet. Ezt örömmel hallom. Mindig a komputer előtt ül és sakkozik. Sakkozolja, amikor ilyen asztaltelítő mintájú táblára különböző babákat raknak, nem? Sok. Ja. Mondjuk soha nem értettem.
Hát ebből tényleg ki kell gyógyítani. Csaja, azt gondolom, az nincs. Az van neki. Hogy? Egy lány, akivel együtt kezelték, hideg összeroppanással, amikor 4-es lett a nukleáris fizika dolgozata. A csajt bent tartották. Leveleznek, érted? És most néhány szó rólam. Mit gondolsz ezekről a fogakról? Hát... Tipikus vadállati fogazat. Marcangolásra kiváló. Vagy sört nyitni. Esetleg egy lakatot szétpattintani. Azt hiszem, mi nagyon különbözünk egymástól. Mikor annyi idős voltam, mint te, nem ültem egész nap a szobába, aztán tapisztam meg csókolgattam azt a kurva kompjútert. Én kalandot akartam. Ezért is álltam be a Maharthoz. Egy agytröszt a gyerek, mi? Beszarok. De fogadjunk, hogy a csapat azt nem tudja egyedül kinyitni, ha nincs nála egy ilyen szögmérő. Ez az én öcsikém. Vélemény? Lehetek őszinte? Egy tipikus balfasz Béla, aki komputerre sakkozik, stopperrel főz, kivégző osztag, nagyon egyszerűen meggyógyítaná. Valami ilyesmit vártam. Na, Aztán hajóztam fel le a Dunán. Az volt ám a buli. Srácok, amikor kikötöttünk, egyből rohantunk a kocsmába. Kinyaltam ám magam, mind a 7 szentség. Sok egyszerű meg vedelt. Én meg inkább fűztem a pincércsajokat. Végül is nem beszéltem se jugóul, se románul. Azért a mozdulatokkal megértettük a lényeget. hát épp ez az, amiért azt akarom, hogy egy kicsit gatyába rázd, érted? Hogy megtanítsd az életre, ha? Ha mi nem segítünk nekik, ezek fölnőnek, elmennek valami tököm tudja igazgatónak, aztán beszállnak valami pártba, politikus lesz belőlük, érted? Üvöltöznek a pódiumról, pofáznak a tiszta múltjukról, meg az erkölcsösségükről. Ezt közben meg érted? Az óvoda mögött a kislányokat a mercsóba, tudod, na? Hát ez az, amitől én félek. És ez az, amit el akarok kerülni. Érted? Már terjedt a hírünk, főleg az enyém. Tudod, hogy hívtak azon a környéken? A herélő. Tudod miért? Hidd el, nem olyan nagy dolog az egész. Csak ráharapsz a fogazattal, aztán egy erős rántás a fejjel, és már kész is van. Olyan az íze, mint a langyos marhalábszár pörkűtnek. Sikamlós az egész egy kicsit. Mondjuk a végén már nem volt olyan kis szarfészek a Duna mentén, ahol ne hiányzott valakinek az egyik golyója. Ne félj, utána nem is kötekedtek velünk többet. Tudod, miért mondtam azt el most neked? Ne nézzél már rám ilyen pofával, mert nem bírom. Tudod, miért mondtam ezt el neked? Nem. Hát azért, mert most kimegyünk terepre, ahogy a nagybratyid akarja. De ha nekem ott kín elkúrsz valamit, akkor ott a helyszínen kikapom a golyóbisodat. Értve? Igen. Hát akkor nyomás. Picsába tolás. Érted? Most aztán adtunk a reformkonyhának, nem igaz? Csak nem megfájdult a pocit kisvakon. Na nézzük csak, mit is ejtettünk a bendőbe. Volt egyszer egy babgulyás, sűrű volt, mint a tököm szőre. Aztán egy dupla töltött kápusztá, ahogy a ruszki mondaná, jól megtejfelezve. És ugye persze egy somlói galucsek. Bár ott szerintem a piskót egy kicsit száraz volt. Na meg hát mondanom se kell 2 üveg kőbányai. Sajnálhatod, hogy a galucsek előtt kimentél okádni. Mondjuk én tudnék még valamit enni. Csülökpöreszt. Lehet még egy pacalt is. Nem tudom. Te be ne okádjál nekem, mert úgy rúglak csőrrel, seglukom, mint macskát szarni. Menj, szívj egy kis friss levegőt. Aztán közben vegyél nekem ott egy lottót. Állítólag most nagy a nyeremény. Hogy az anyád?
Na mi van, Kopernikus? Hol a lottó? Na mi van, veszel magadnak is? Az én pénzemen? Nem. Jó van, hagyjad, de ha nyersz, felezünk. Oké, téboly zöldfülű. Ez egy szertartás. Minden héten ki kell tölteni egy lottót. És tudod miért? Meg kell adnod magadnak azt a sanszot, hogy egyszer gazdag legyél. És te, Shotgun, Jelen? te mit csinálnál a nyereménnyel? Ha megnyerem, Ombre, azt hiszem, azt tudni fogod. Na, töltsük ki. Megvan. Nyerő 5-ös. Megmutatom, de akkor nem ér ugyanazt beírni, oké? Jól van. Na, csavart mi? Fura egy kicsit. Hát egyszer már bejött. És te mit húzol be? Vannak szerencsés számaid, vagy netán még meditálsz? Te még életedben nem lottóztál, mi? Szinte lehetetlen bevetett hiába való hit és vágyakozás mindig is halvány mosolyt csalt az arcomra. Mi? Sose lottóztam. Nem hittem benne. Akkor meg most miért veszel lottót? Ráadásul az én pénzemen. Te is veszel, én is veszek. Te mondtad, hogy tanulnom kell tőled, hogy kell adni magunknak még egy sanszot. Jól van, kisrokon. Látom, hogy fejlődsz. Na, tölts ki, aztán nyomás, picsába tolás. Miért ezeket húztad be? 47, ekkor született az anyám. 13, ennyi macskám van. 19, ennyi éves vagyok, és 32. 32? Az mit jelent? Amikor kinyitottad a személyidet, egy pillanatra láttam a születési dátumod. Onnan már gyerekjáték volt kitalálni, hogy hány éves vagy. 32. Öcsém, te nem is vagy olyan sötét, mint a néger valaga. Csak egy a bibi. A személyim hamis, vakontka. De díjazom az igyekezetedet. Ha már beixelted a 32-t, akkor már hogy is hívják? Jó, akkor az 5. szám, Anyád, azt nem ér, azt én már behúztam. de hát Szájon lesz-e csattintva? akkor tanácstalan vagyok. Mi a kedvenc számod? Pi. Mi? Pi. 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 Pipilni kell? Nem csodálom, amilyen egy szál belül vagy a veséd egy pohár víz után felmondja a szolgálatot. Az enyém bezzeg mini szennyvíztelep, bazzeg. Cirkulárok, méregtelenítek, aztán utána meg kristályvizet pisálok. Hűtve fogyasztható, abban biztos lehetsz. Na ne bénálsz, húzd már be valamit, aztán... Na azért, miért a 7-es? Nagybátyám azt mondta, hogy egy hétig kell kövesselek. Milyen ház ez? Lóvés family. Fickó külföldön nyomja melót, az asszonyka meg valami dzsigolóval kufircol a város másik oldalán. És mi mit keresünk itt? Hát, mi vagyunk a betörők. Hát, nekem nem nagyon tetszik ez az egész. Nem is azért hoztalak, hogy tetszen. Azért hoztalak, hogy érezd az élet szagát. Ne vágj már ilyen pofát, mert pofán lesz-e vágva. Oké? De mi van, hogyha van itthon valaki? De nincs. Van ugyan egy lányuk, aki messzinnen tanul valahol a horizont mögött. Szóval nem bekakkantani. Az első dolog, amit meg kell tanulnod, hogy amikor megyünk előre a sötétbe, a lábaddal söprő mozgást végezve, nem nagyon elemelve a földtől, lépdelsz. Értve? Igen. Ki tudja, mit dobáltak szét a szobában. Gerebjét, dobot, dudát, medvecsapdát, vagy esetleg szarral teli bilit. A Billit meg lehet érezni, nem? Csak példaként soroltam okoska, értve? Igen. Akkor indulás.
Úgy, mintha korcsolyaddal szart akarnál elkenni a jégpályán. Állítólag ezeknek van egy-két érdekes cuccuk. Ékszerek, egy Philip patekóra, meg ilyesmi. Megskubbantjuk. Érdekes. Mi? Ez a szobor. Ez a szobor sajátosan tükrözi a kőben feszülő energiát a művész mondandójának kifejezésére. Értékes? Nem hiszem. Akkor meg szarok a művész tükrére. Bár jó hókon lehetne nyomni vele valakit. Nézzünk csak ide be. Meg mi? Senki sem mozdul. Na, csak hogy felébredtél. Nem gondoltam volna, hogy egy csőre töltött fegyvertől úgy elájulsz, mint egy szűzlány. És minek kell egy betöréshez fegyver? Elővigyázatosság. Bár most végül is jó beleléptünk a kakába. Még semmi nincs rossz vele. Már ezek itt jó beletúrháztak a mákos tésztába. Úgy gondolod, hogy nem kívánt tényezőkkel van dolgunk? Fényezők. Mibe gondolod, hogy ezek fényezők? Szerintem 2 hajléktalan meg valami kis ribi. És most mi lesz? Most az lesz, ami van. Ami meg van, az meg olyan lesz, ami még nem volt. Eddigi életemben olyan még nem volt, hogy valahogy ne legyen. Vagyis? Annál rosszabb nem lesz, mint hogy lenni szokott. Bár néha kurvára nem úgy lett, mint hogy lenni kellett volna. Aha, az biztató. De mi van, hogyha ez a fajta levés az átlagnál negatívabb outputtal lesz? Hát úgy értem, ami kijön. A végén. Megtudhatnám végre, hogy mi az Úristen folyik itt? Rohadt kis ribi. Na oké. Egy egyszerű kérdéssel kezdem, hogy az ilyen nyomvat, hurkanyakú bélférjek is megértsék, mint ti. Ti mit kerestek itten? Hát ez jó parasztos volt. Röhögünk, szutyok, még így is? Hát erre még a Grécsi Laci bácsi is bebólintana. Na szóval, ti keresni itten micsodát? Ti mit kerestek itt, basszus? Hát én itt lakom. Neked most nem a suliba lenne a helyed? Ha ezt a szüleid látnák, főleg, hogy itt kápszerezel ezzel a 2 punkkal. És ki meséli el nekik, majd te a stukkeroddal? Gyere már, vidd már ki ezt itt a klozetre, ezt a taknyot, mielőtt még összeokádik itt mindent. Gyere már! Gyorsabban! Ki vagy te? Mindenki bohóca. Kiment a vér az agyamból egy pillanatra. Egyre kevésbé hiszem, hogy van agyad. Bár ha van is a vér, az biztos, hogy nem a pucádba ment. Na, lódíts ki ezt a punkot a klozetra. És ti? Te meg a haverod kik vagytok? Az én nevem Blues. A haverod meg Garbó, nem? Vagy okádék már, hogy kinéz. Ő neve Hippi. Gondolhattam volna. És te? Te ki vagy? Közöd? Veszel még tele a hangerőből, kisasszony. Barbie. Ilyen nevet? Elbaszott egy szüleid lehetnek. Na jó, ne bántsuk az ütődött papát meg a ringyó mamát, igaz?
És ti mit csináltok itt? Csak vagyunk. Hoztuk a cuccot Barbie-nak. Hoztuk a cuccot? Tudod, mit pofázol te itt össze-vissza? Nyomjátok itt a szennyet, a drogot, aztán amikor felnőttök, beléptek valami pártba, aztán ordítotok, hogy milyen jó dugni a kis csákokat a Zovi mögött a mercikbe. Mi? Te hülye vagy, ember. Vagy te már próbáltad? A hippi bezárkózott a WC-be és hányt. Na és okoska, hát írd le 3 példányba. De most telefonál. Mi? És te hagytad? Mi bezárkózott, nem tudtam. Te rohadt kis patkán! Nem gondolod, hogy mindjárt disznósajt lesz a fejedből? Aha. Hát jó, hát persze szarabb is. De mi van? Ki van a telefonban? Egy kicsit. Az most muszáj volt azt eltépni, bátyám vett a búcsú koncert. Ki van a telefonban? A dealer haver, de hát nem a telefonban van senki. Félbe egy telefonba. A kis kurva. Kurva anyádat! A hippikkel már Woodstocknál is baj volt. Flower, a faszomat. Kihívtad a zsarukat? Ezért most kinyírlak, te geny. Én nem a zsarukat hívtam. Akkor kit? Tévét. Kit? A tévét. Einstein. Menj, kapcsold be ezt a zajládát. Bazzeg, hogy mindig a mi körzetünkbe kell ezeknek tüntetni. Jó. Ha miért nem mennek inkább a parlament elé? Annak úgyis most szereltek fel új védelmi rendszert. Hová? Hát a tüntetésre. Jó, az más. Akkor haladjanak, vagy vonuljanak. Hát nincs itt semmi látnivaló. Most kaptuk a hírt, hogy a város egyik zöld övezetében terroristák túszokat ejtettek egy lakóházban. Egyelőre csak annyit tudni, hogy a rendőrség hermetikusan körbezárta a házat, és megpróbálják felvenni a kapcsolatot a bűnözőkkel. Az fasza. Az eset különlegességére való tekintettel tudósítónk végig a helyszínen követi az eseményeket, és minden új fejleményről Kapcsolt ki ezt a beszámol. szennyet. Most pedig következik az... Tudod, mit jelent ez a terrorista szarság a tévében? Mit? Nekünk lőttek. Nekünk kapáltak. Nekünk belefingottak a fürdőkádba. Lefosták a cipőnk orrát. Nincs több jegy a Fradi meccsre. Nekünk srifíroztak. Na ide figyelj, Janis Joplin. Te meg ne bámulj rám ilyen pofával. Nem nagyon látom őket. Okoska. Neked jobb a beszélőkéd. Halló? Nem. Nem, az én nevem... Meg nem mond! Barom. Az én nevem senki. De a követeléseink?
Mi a követeléseink? Úristen. Úristen. Én nem nagyon hiszek benne. A tökéletes jóság manifestációjába vetett feltétlen bizalom vakbuzgóságba torkolhat. Befejezted? Pisztolyon mindjárt szádba torkolhat, kisvakond. Szerintem akkor kérünk lehetetlent. Hát, ilyen úgyse lesz még Te túlsz vagy, kurva anyád, pofa súlyba. Ne haragudj már, bocs, de szerintem nagyon igaza van. Időt kell nyerni. Mihez? Hát mondjuk azt tudod majd, hogy fogtok meglógni innen, hm? Majd kiderül. Jó, de ehhez idő kell. Akkor húzzuk az időt. Igaza van. Oké. Mondd nekik, hogy várjanak. Várjanak! Azt mondják, gyorsan döntsük el, mert mobilról hívnak és nagyon drága. Anyátok! Vártok, ha mondom! Oké. Valami ötlet, hogy mit kérjünk? Komár Laci jöjjön ide Elvis Tuszban és adjon koncertet. Nem rossz, tovább. Szerintem meg hozzanak 2 jégkrémet. Jó, akkor hozzanak 2 tonnányit. Tovább. Szerintem meg Véres Alexandra hozzon ide 1 millió topleszbe az ajtóba. Azt hittem azt fogod kérni, hogy ítéljék oda neked a fizikai Nobel-díjat. Na hát azt egyébként is megkapom. Szerény a kölök. Neked meg nem is szóltam, jó? Majom. Tanulsz, öcsike. Úgy érzem, még jó páros leszünk. Na, Jimi Hendrix, és ezt most te fogod elmondani a zsaruknak. Műholdas kapcsolatban vagyunk a helyszínnel, ahol munkatársunk jelentkezik. Szervusz, Antónia! Ez egy másik Antónia. Kérném a kollégákat, hogy csináljunk valami... Igen. Szervusz, Antónia! Megtudtál valami új információt a Túsz drámával kapcsolatban? Az események elég különös fordulatot vettek. Ismerjük a terroristák követeléseit, és emiatt egy speciális, pszichológusokból álló csoportot rendeltek ide. Mik a követelések? A terroristák követelései, idézem, Komár Laci jöjjön ide Elvis Zerkóban, nyomjon le egy koncertet, kérünk 2 tonna magnum jégkrémet, és hogy, elnézést, Véres Alexandra hozzon topleszben 1 millió forintot az ajtó elé, különben mindenkit kinyírunk. Már tehát különös követelések, és mi a rendőrség válasza? Az illetékesek nem cáfolták, hogy mind az énekes, mind a fitness világbajnoknő kész segíteni a túszok életének megmentése érdekében. Köszönjük, Antónia! TV kikapcs. Rekordnyeremény a lottón. Várj egy kicsit. Egyetlen 5 találatos szelvény van, nyereménye 1 milliárd 367 millió 456 forint. 7-es, 13-as, Hát ez... Kusti! 19-es, Kit érdekelnek a lottószámok? 32-es Szűz Mária Szent és József. 47-es. Igen! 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 Einstein, gyere ide! Fele-fele, igaz? Hé, mi van már? Ti nyertétek a lottót? Ez anyám! A nyertes még nem jelentkezett, amennyiben holnap délig nem derül fény a kilétére, a nyeremény alapba kerül, így a következő játékhétben is izgulhatunk. Micsoda? Hallottátok? Holnap délig be kell mutatni a szelvényt. Most hogy fogom elmondani a zsaruknak, hogy nem vagyok túlszedő, és van egy valak pénztérű lottószelvényem?
Rohadt punk. Fogadjuk, hogy többet voltál itten a béke demonstrációid miatt, mint szabadlábon. Én nem. Én tiszta vagyok, mint a ma született hó. Kussolj már! Csak semmi barátkozás. Bár már úgyis mindegy. Azt se tudjuk, ki a terrorista, ki a túsz. Beszélhetek veled? Na mi van? Figyelj, gondolkodtam ezen a dolgon. Milyen dolgon? Azon, hogy juthatnánk ki innen úgy, hogy mindenkinek megérje. Aha, és hogy? Figyelj, a zsaruk nem tudják, hogy kik a terroristák, ugye? Ti abszolút tiszták vagytok, akár a blues meg a hippi is lehetnének, nem? Na jó, és ha valaki megkérdezi őket, és erők azt mondják, dehogy is, én túsz vagyok. Nem mondják. Nem mondják, hogyha kapnak 100 milliót a nyereményből, mondjuk. Ezt senki nem fogja elvállalni, és különben is miért bíznának bennünk? Figyelj! Mind a kettő csávónak a múltja teljesen tiszta. Volt régen egy kis fű, meg mint a most az egész balhé, de semmi különös. Lefutott az egész eset, akkor mi majd azt mondjuk, hogy nem voltak abszolút agresszívak, sőt ilyen kifejezetten szerencsétlenül jött ki ez az egész, és ez végül is igaz is. De ráadásul ezt az egészet még alátámasztják ezek a követelések, amik abszolút nevetségesek. Oké, de hogy bízhatnak bennünk? A zsaroknak ez az egész sztori bűzleni fog. Most képzeld már el, két ilyen csontsomány, szerencsétlen Niemand túszul egy csajt, egy fiatal srácot, meg egy idősebbet, akinek ráadásul aktája van a rendőrségen. Szóval az egész sztori bűzleni fog, ezért mondjuk szerintem az eset után minimum a Priusost is figyelni fogják, nem véletlenül. Na és itt jön a képbe a bizalom. Bízunk el abban, hogy ez a két majom cserébe a 100 millióért befogja a száját. És mondjuk szerintem, hogyha mondjuk egy kis szerencséjük van, akkor mondjuk lehet, hogy fel is függesztik őket, szóval itt semmi különös. Oké, de hogy csináljuk? Hát nagyon egyszerű. Ezt a két srácot most beviszik. Ezek beszélnek az ügyvédeikkel, és megadnak nekik egy számlaszámot, meg egy telefonszámot. Az enyémet. Az ügyvédek felhívnak engem, megadják nekem a számlaszámot, én azt elmesélem nektek, ti automatikusan utaljátok rá a lóvét, és ugye megtörtént az egész átutalás, akkor elfelejtjük egymást, mint a rossz számot. Hogyha nem, akkor szerintem a két csávó is dumálni fog, én is dumálni fogok, és akkor neked véged van, testvérem. És mi van, ha én szarok rá, hogy mit énekelnek a fiúk a zsaruknak, és nem utalom a pénzt? Nem hiszem, hogy leszarnád. Figyelj, pont most, amikor így keresel egy csomó pénzt, elutazhatsz külföldre, azt csinálsz, amit akarsz. Pont most rontanál el mindent. Jó, és mit adsz cserébe? Hát figyelj, 1 milliárd 400 millió, mínusz 200 millió, az 1 milliárd 2, osztva 3-mal, az 400 millió fejenként. 400 millió fejenként. Aha. És akkor megszervezek és lebonyolítok mindent. A terv pompásnak ígérkezik, azonban a megvalósításba vetett erőteljes kételjemet kifejezésre kell, hogy juttassam. Most mi a fasz csináljak, bazd meg? Nekem is szarszagú ez az egész. Rossz előérzet. Okoska, most azt magyarázom, hogy azt hiszük, hogy átbasszuk a zsarukat, aztán közben a végén nehogy 2 lapáttal tegyük a szart. Mi a fasz csinálnak ennyi ideig? Kábítóanyagok hatása alatt állnak. Ja, eszik a gennyet, aztán nem tudnak ide figyelni. Na? Hát dumáltam velük, már majdnem benne vannak, de... De? Hát keveslik az összeget. A kurva anyjukat. Az ember a kis ujját nyújtja, mennyit akarna? Hát 100 millió helyett 101 milliót kérnek. Miért? Régi sztori, 2 éve még Depeche Módosos volt mind a kettő, és meg voltak bolondulva Depesnek a 101 című albumáért. Depeche Módosok? Aha. Az erőszak most nem megoldás. Most biztos, hogy nem. Na figyelj, akkor most oké a 101. Hát csak azért addig mondjátok, amíg még itt vagyunk.
Amíg itt vagytok? Te hulladék! Ja, mert megyünk ki a konyhába kajálni, aztán meg nincsen kaja, akkor meg kiugrunk valami non-stopba. Tudod, hova ugrasz te ki? Anyádba. Kápszer ellenes csoport. Megtaláltak a rohadékot. Van, jó, viccelni is lehet. Ez beparázott, bazd meg. A kibaszott lézerviccelődés miatt. És mit kéne vele csinálni? Parázás ellen legjobb a pitbull tej. Mi az anyád? Pitbull tej, mondom, a nőstény pitbullnak a teje csak nehéz lefejni, mert védekezik. És a tej az használ? Láttál már parázó pitbullt? Hé, te görény! Azt hiszed valami kabaréba vagy? Ha mondjuk a hűtőben van egy pohár tej, azt így bepróbálhatjuk. Ez egyre szarabbul van. Add ezt a pohár tejet. Csigir után jól esik. Megérzi, megszomjazik az ember, tudod? Bazd meg, tudod, hogy foglak lenyomni most a tetüláda? Úgy, mint Fekete Laci a lángolt kolbászt. Itt, egy ültő helyembe. Most megbánod, hogy nem majomházba születtél. Hagyd a fenébe! Keltsük fel inkább a bluesnál, garantáltan lőttek különben az egész tervnek. Barbinak igaza van. Nem megoldás az erőszak. De mit prédikálsz, okoska? Papnak hiszed magadat? Van még ég? Ja, az utolsó jégkocka. Figyeltelek. Mi van, testvér? Testvéredem a pirosseggű pávéján. Figyeltelek, te görény. Megettél vagy fél kiló jégkockát. Dehogy is. Én itt szétszervezem magam, hogy mindenkinek jó legyen. Te meg átbaszol. Miért nézel ilyen rémülten? Nem adtam meg a jeget. Lopva a szádba dugdostad őket, te áruló. Most kapsz egy sanszot, hogy megrágd a csapot. A test metabolizmusa hozzávetőlegesen 20%-kal csökkent. Azok az izmok, amelyek normális körülmények között a bőr alatti véredényekben áramló véráramot szabályozzák, megszűntek működni. Ha nem emeljük ki a vízből, nem sokára excitál. És akkor csődöt mondtunk. Nem sokára beáll az agyhalál. Az már beállt akkor, mikor megszületett. Blues. Miért kellett? Kus. Csak fel akartam ébreszteni. Na gyere, segíts kihúzni. Nem, a dugót. Nem fogok ez miatt sérvet kapni. Végén meg elbassza nekünk az egész bulit. Azt hiszem, én fel tudom ébreszteni. Talán. Vegyük azt, hogy milliómos vagy, és bemész a sitre. Semmivel se különbözik a kinti élettől. Mindened meg lehet. Hifi cucc, nikecipő, csajok. De... Van egy rágótok. Felébredt?
Azt hittem befagyok a jeges fürdőtől. De mi van? De te el voltál ájulva, nem? Én csak... Kedves nézőink, ismét megszakítjuk adásunkat. Béres Alexandra készen áll arra, hogy toplessben oda vigye az 1 millió forintot a ház ajtajához, ha ezzel segíthet megoldani ezt a túszdrámát. És már, ugye, láthatjuk is, amint a fitness világbajnoknők közeledik a házhoz, hát valóban toplessben. Öcsém, ez nagyon ki. És most bemutatjuk azt a felvételt, amit a túszszedők juttattak el a rendőrséghez. Terrorista szervezetünknek az a célja, hogy az ország minden lakosa hallgasson rockzenét. A további céljaink pedig azok lett. Azért találtam egy papírt. Fasz gyerek, benne hagytad ezt is. Én nem tudtam. Na igen. És minden rappert csukjanak börtönbe. Nem értem, hogy minek kell rángatni, hát tudtam, mit kell mondani. Tudtad a lófaszt? Nevelőpofon meg nem árt, hidd el. Aki meg szintetizátort használ, azt meg kössék fel. Ja, a technót pedig tiltsák be. Jó. Minden hidat nevezzenek el. Jim Morrison, Jimi Hendrix, Ozzy Osbourne hídra, és csak az lehessen miniszter, aki legalább 2 évet nyomott egy bandába, és meg tud inni legalább 15 sört. Király. Öcsém, ez király lenne. Bazd meg, király. 2 ekkora állatot. A videófelvétel elemzése után a viszkis rabló elfogásában részt vett nyomozókat rendeltek a helyszínre. Egyikük nyilatkozata szerint nem akarunk pólókat látni. Hippik, zsaruk 1-0 felirattal. A miniszterelnök a helyszínre érkezett, és személyesen vezeti majd a kommandó akciót a hippi terroristák ellen. Tudtam, hogy a kábítószer és a romlott rockzene áll a háttérben, nyilatkozta. Hát ez baromi jó. Jó megkevertük a szart. Baszod, király. De van még hasis? Nem áll. Tele vagyunk, mint a déli busz. Tartogassuk. Na, zsarukat faszán behűítettük. Tudja, hogy azt se tudják ki, kivel van. Hát szerintem épp ezért nem nagyon kéne várni. Végén még elindítanak valami túszmentő akciót. Beszéljük meg a 2 kábítószer függő fiúval, hogy mi legyen az események menete. Én is adtam bele Manit. A haska az enyém is, és a felét elszívom. Oké, srácok. Csak azt akarjuk mondani, hogy... Na, pöcsfejűek. A túlszoknak kusson. Jajám. Az, hogy te vagy a túszszedő baszod, még nem azt jelenti, hogy pofátlan is vagy, értve? Mi, mint túszok, mi is megérdemlünk egy kis emberséget. És mi nem? De milyen nagy a pofád mindig, mi csak ki akarunk mászni a szarból, te meg keresedsz egy kis lóvét, erre folyton belém kötsz. Azt hiszed, mert te vagy a túszszedő, elnyomhatsz, mint egy csikket. Jó, csak csináljuk gyorsan, hogy még 1-2 ilyen pofon, és már milliók se kellenek. Oké. Einstein? Arra a következtetésre jutottunk, hogy a rendőrség szakemberei valószínűleg észre fogják venni, hogy milyen cseles elterelő hadműveletet indítottunk ellenük, ha elegendő idő áll rendelkezésükre. Éppen ezért mi azt az opciót támogatnánk, hogy egy fél órán belül adjátok fel magatokat. Mi a problémája? Az a lényeg... Ne szóljál bele az okostoni mondokájába, hülye ringyó. Anyádat ütöges tekmós. Milyen, ha egyszer hagynád őket végigmondani, hogy mi a mondókájuk? Micsoda, te közéjük állsz? Hát haver az ilyen.
Azt meg elfejted, aki 2 évvel ezelőtt a Jimmy Page koncerten nem mondta el, hogy te loptad el a bőrjakóját. Ez nevetséges, nem igaz. Nem én voltam. Leszorom ezt a Jimmy akárkit, meg a tűszivadász bőrszerkóját. Pofátok súlyba, mert beleszállok. Szóval az a lényeg, hogy minél előbb adjátok fel magatokat, hogy túl legyünk már ezen az egészen. Oké, de mit mondjuk, miért akarjuk magunkat feladni? Azért, mert a Komár Laci lehet, hogy alacsonyabb élőben, mint a tévében? Tényleg, ez jó kérdés. Okoska? Mi lenne, ha azt mondanánk, hogy lelkiismereti problémáik támadtak? Ezeknek? Méne. Már nem, és befogtad. És ha beijedtek a kommandósoktól? Jobban hangzik, de akkor még kezdték el? És ha elfogyott a hasis, és elvonási tüneteink vannak? Te nagyon hülye vagy. Te nem lehetnek elvonási tüneteid. Mindegy, akkor mondjuk azt, hogy rájöttünk, hogy a harc kilátástalan, hogy hülyeség volt, hogy nem érezzük jól magunkat, mint túlszedő, ami mondjuk igaz is, mert engem folyton megvernek. Ez hihető, jól van. Hé, hol a haska? Szemét! Kiloptad a zsebemből? Mikor loptam volna ki? Amikor aludtam. Le se unted a szemed. Tudok nyitott szemmel is aludni. Hogy? Műsorainkat töröltük, és élő egyenes adásban maradunk a helyszínen. Antónia? Legfrissebb híreink szerint a miniszterelnököt kórházba kellett szállítani, mert lából lőtte magát egy AK-47-es géppisztollyal a kommandó akcióra való felkészülés közben. Így az akció parancsnoka valószínűleg az eredetileg is kijelölt Hunyadi őrnagy lesz. Hunyadi a következőt nyilatkozta híradónknak. Szituáció van. Szakértőink szerint ez azt jelenti, hogy bizonyos helyzet alakult ki. Itt a helyszínen óriási a feszültség. Úgy látszik, hogy a terroristák a megadást fontolgatják. Ez annál is inkább fontos, mert Komár László torka begyulladt, így kénytelen volt lemondani az itteni fellépést. Na de elég volt a maszlakból. Ezek begerjedtek. Oké, készüljetek. Bazd meg. Tisztára, mint a Matrix. Ja, csak szarcsa látok. Mit gondolsz, kisvakond? Kinézetük alapján hihető, hogy terroristák. Aha. 1-2 vakzsaru talán beveszi. Kezdjük. Látom, hogy a zászló nem mozdul, ez jelent valamit? Azt mondják nekem, hogy ez lehet, hogy csapda. Rázd meg azt a zászlót, mint a farkadat fognád, különben szétlövik ezek a házad. Oké, kiabálj, hogy megadjuk magunkat. És a továbbiakban... Valamit hallok, igen, a terroristák látszólag meg akarják adni magukat. Oké, remélem készen álltok. Akkor nyomás, picsába tolás. Jézusom, muszáj ezt. Most hát ránál meg, gondolja Manira. Jó, de hát akkor is be vagyok szarva. Csak nem beszarni, sűrűn fingani, értve? Csak nyugi. Szóval srácok, bocs a pofonokért, de én már csak ilyen vagyok. Szóval köszi. Büszke vagyok rátok. Rég találkoztam már ilyen stram vagány gyerekekkel, mint ti vagytok. Ráadásul ilyen intelligensekkel, messze az átlag fölött.
Higgyétek el, látom a szemetekben azt a fényt, amit a legkeményebb hősök szemébe látni, ahogy dacolva mennek előre, minden akadályt legyűrve, és végül is elérik a céljukat. Ez az, amiért érdemes élni, és itt meg kell, hogy fogadjuk. Nem hagyjuk magunkat, hogy a gecik ledaráljanak. Igaz? Esküdjetek! Esküszünk. És most menjetek. Tudjátok, nyomás. Ilyet nekem utoljára Patakiat is mondott. Igaz, akkor 30 000-en voltunk a stadionban. Antonia? Antonia? A két terrorista kilépett a házból, látni őket, ahogy... Oké, megadjuk magunkat, kapcsoljuk le a lámpát, jó? Megadjuk magunkat. Balfaszom. Bassza meg! Kapcsoljuk le a lámpát, oké? Jó, kapcsold le a lámpát, légy szíves. Kapcsold már le ezt a kurva lámpát. Most mondom, megvakulok. Ez lehetséges, hogy egy elterelő hadművelet? Zavarodottnak tűnnek. A két befosított tű. Kapcsold már le azt a kurva lámpát, nem érted, hogy megvakulok? Mit csinál ez az állam? Anyád, kapcsold már le azt a kurva lámpát! Nem igaz, hogy nem érted, bazd meg, rendőr vagy, kapcsold le azt a kibaszott lámpát! Az egyik terrorista tűrhomot kapott. A rendőrség alakulatai reagálni készek. Jézus, lövéseket lehet. Riadó minden kint lévő egységnek. Központ az óváltásnak. Nyújtson segítséget. De legalább nyertünk 200 milliót. Look at me, I'm as helpless as a kitten up a tree, and I feel like I'm clinging to a cloud. I can't understand, I got misty, just holding your hand. Walk my way, and 1,000 violins begin to play. On it might be the sound of your hello, that music I hear. I get misty the moment you're near. You can say that you're leading me on, but it's just what I want you to do. My hands on my glove, I'm too misty and too much in love. Most pedig következik az Al-Qaida együttes.
terroristák? Baromság. Fene tudja. Ezek itt legyet nem tudnának agyon csapni. Látszott néha csal. Vágd el azt ott? Köszi. Azt tudja, ezek a hippik egy deci kandásboré leszokták volna John Lennont is. Nézd már, ennek protézise van. Szemfog hiányzik. Erről beszéltem. Ezek a hippik simán kiütötték ezt a szerencsétlen mukit. Hova jut ez az ország? Minden rendben? Köszönöm. Akkor feltennék néhány kérdést. Elnézést. Igen. Igen? Ez a telefon, amiben lehet beszélni. 7-es, 13-as, 19-es, 32-es és 47-es. Na figyelj! Én már 10 éve vetköztetek hullákat. Én már mindent láttam. Nekem már nem tudsz újat mutatni. Ezek ketten. Túszok. Ezek szépen megúszták. Egészen apró. Picike kis aranyos szeretnivaló lyukak vannak a koponyájukon. Ahol az agyuk kifröccsent. Láttam én már különbet is. A jugóknál. Volt olyan, amelyik abba halt bele, hogy valamelyik állat. Egész egyszerűen kiharapta a herjét. Na ott kilógott a cucc. A ruhákat odaadjuk a hajléktalanoknak. Aha. Nem sokat vesztünk vele, így szoktuk. Ők meg örülnek neki. Na. Aha. Einstein? Igen. Shotgun. Üdvözlet a mennyben. Gratulálok, hogy felvételt nyertek. És mit kell itt csinálni? Semmit. Fizetés minden hét első napján. Fizetés is van. Hát persze. Mind minden rendes helyen. És tévé? Az van? Tévé? Az itt nincs. Pokolba. Ott? Igen. Legfeljebb majd kártyázunk. Szerencsejáték? Az itt nincs. A pokolban. Azt is lehet. És hogy lehet oda lejutni? Ott a lift a folyosó végén. Közvetlen összeköttetés?
Persze, mert aki nem bírja, az első héten még lemehet. Néhányan lementek, mert a pokolban van tévé. Egész nap ismétlik a brazil szappanoperákat. Ezt a készülékeket nem lehet kikapcsolni. Hát, azt hiszem, akkor én maradok. Helyes döntés. Na, térjünk a formaságokra, ott az ajtó a folyosó végén, arra kell menni. Gyerünk, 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 gyerünk. Fura történet, igaz? Nem esik meg minden nap. Butaság, kapzsiság, vakszerencse. Ezek mind közre játszottak itt. Úgy hőseink meghaltak. Nagy ügy. Többnyire megesik mindenkivel egyszer. De azért mi jól szórakoztunk, igaz? Volna még itt néhány történet, de jövő héten a pokoli a csatorna. Ezért csak 2 hét múlva találkozunk. De akkor ígérem, nem maradok adósuk. Addig is vigyázzanak magukra. És találkozunk 2 hét múlva, itt, vagy a képernyők előtt. Csak a beat, meg az eszelő shotgun. Érted meg a shotgun. Csak a beat, meg az eszelő shotgun. Érted meg a shotgun. Meg az eszelő shotgun. Érted meg a shotgun. Csak a beat, meg az eszelő shotgun. Érted meg a shotgun. Csak a beat, meg az eszelő shotgun. Csak a beat, meg az eszelő shotgun. Csak a beat, meg az eszelő shotgun.